Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Barantában van 12 sportág, van 14 alapfegyverünk, és azt mondják, hogy aki a sok mindent csinál, az nem ért semmiért. Ez így is van. A nyugati féltekén a világnak, meg a nagyon távol-keleti féltekén a világnak, de nem így a magyar műveltségi körben, ahol a mozgás egymásra épül. Mik ezek a mozgások? Népi gyermekjátékok, néptánc és a harc, ez mind azonos mozgás. Most ebből szeretnénk bemutatni apáink, atyáink örökségéből. Előbb egy legényest láttunk, egy széki legényest, most meg egy mezőségi páros táncot, ahol egy férfi meg egy nő táncol. A magyar kultúrában a férfi és a nő az egy egész, egy pár. Ugye a szemünkre se azt mondjuk, hogy két szemünk van, hanem szeme, keze, lába. Csak a hiányát mondjuk azt, hogy féllábú, félszemű. Hát a magyar kultúrában egy pár az egész. Mozdulatok is vannak, de mégis benne van az egyénisége is mindenkinek. Együtt és mégis külön. Ez a csodálatos a magyar kultúrában. Ilyenkor meg tudja mutatni egy pár, hogy hogyan tud együtt működni. Mindenféle külső kötelezettségek nélkül. Aki jól tud együtt táncolni, az együtt is jól tud élni. Együtt tud gondolkozni, oda tud figyelni a másikra. Ha nem, ez hamar kiderül, és mindenféle következmények nélkül keresetnek maguknak másik párt. És a zenét nem hallanánk, csak messziről néznék, akkor azt mondnánk, hogy rock'n'rolloznak. És ne felejtsük el, hogy hány millió magyar tántorgott ki annak idején Amerikában, hogy vitte magával a kultúráját, a táncát, a zenéjét, a sportját, a mozgását, és az beépült ott, átalakult egy kicsit, és visszajön. Mert minden összeér, minden összefügg mindennel. Ott ez egy olyan eszköz, amit bárhol találhatunk, bárhol a kezünkbe akadhat. Nem fegyver, de mégis nagyon hasznos a küzdelemben. Sokféle technika van, ki ezt, ki azt, ki azt csinálja. Van, mikor nem úgy sikerül, van, mikor nagyon jól elkapjuk. Mi is egy folyamatban vagyunk, hisz a baranta is tulajdonképpen a harcos útja. Ugyanúgy, mint a karate, az is a harcos útja. Ez is egy út, ahol el kell jutnunk valahonnan, valahová. És ez egy örök mozgás, örök tanulás. Ezek sok-sok egyéni botforgatásból összefolyt elemek. Ezzel a botforgatást tudjuk összegyűjteni. Ez már a következő fokozat, amikor csak a gyakorlatokat összefügg.
Rendben van mindenkinek. Vesse az első kélet, aki nem lehet Nem tudom, még elment nekem forradborért, aztán eltűnt. Hát jöjj itt meg. Láthatjuk, hogy nem egyszerű dolog ezekkel a hosszú eszközökkel úgy bánni, hogy mindig összejöjjön. Hát ezt város már nem marad. Köszönjük szépen ezt a bátor leányzót! Kapcsoljuk meg, így van! Gyuri bácsi, velem is meg tudod ezt csinálni? Nagyon ügyes voltál, Gyuri bácsi, köszönjük szépen! Előre megtervezett gyakorlatok ezek.
emberek, ne feledjétek, hogy itt mindig magyar emberek éltek. Éltek, dolgoztak, harcoltak, a vérüket, verejtéküket adták azért, hogy néktek itt otthonotok, hazátok legyen. Magyar emberek, ne feledjétek a régmúlt magyarokat. És ne feledjétek azt sem, hogy akik az életben előttetek jártak, a halálban is előttetek járnak. És ha majd odaátról néktek is csöngetik az utolsót, így köszöntsenek. Hétel élek, én ismerlek téged, te is jó magyar ember vagy. Gyere közénk, építettünk neked itt is házat, s hazát. Magyar emberek, a kutya mindenit, ne feledjétek a régmúlt magyarokat. Vegyetek föl egy fegyvert, legyetek szívesek. Három dolgot meg szoktunk köszönni, mielőtt elbúcsúzunk. Kérlek, benneteket gyorsan álljunk valakzatba. Az első, apáinknak, anyáinknak, hogy ezt a hazát nekünk megszerezték és megtartották. Aki úgy érzi, hogy a szívéhez szóltam, az velünk együtt kiáltson egy nagyot. Éljenek az eleink! Hát ez nem volt valami. A második, mindenkinek, aki ezt a magyar hagyományt elsajátítja, éli és tovább hagyományozza, köszönjük nekik, úgyhogy éljenek a hagyományőrzők. És végül, de nem utolsó sorban, ami drága közönségünk, aki végig unatkozta ezt az előadást, éljen a mi drága közönség! És a barantatőrrel szoktunk hagyományosan elbúcsúzni, ugye beszoktuk hívni az apraját. Ez a kör szimbolizál egy jurtát, és itt van a fiatalság középen, akiket védünk, képzünk, oktatunk, nevelünk. Figyelem! Hallja meg hát minden hun! Húj, haj! Boldog ünnepeket kívánunk mindenkinek, Isten áldjon mindenkit, köszönjük az értő figyelmet!